Hmm. We have a few. You're not getting any translation, right? Van, akinek itt nincsen fordítás. No. No, you can't translate from Russian. No, sit between them. Yeah, that's it. Ez az enyém. Okay. You're going to talk about the 10 offenses. A 10 sértésről fogunk beszélni. And I'm going to point to you. Rátok fogok mutatni. And you have to tell me what the next offense is. Meg kell mondanotok, hogy mi a következő sértés. Hare Krishna. Now let's start off with the brahmanas. Kezdjük a brahmanákkal. Okay. Tandavi, first offense. Tandavi, mi az első sértés? Loudly. Hangosan. This is going to be a long talk. Ez egy hosszú beszéd lesz. Hey, don't tell. Very good. Anyway, all right. Yeah, no, she knew it. I don't. What's number 3? No, I'm asking her again, what's number 3? What's the third offense? Third offense. No, that was the second offense. What's the third offense? Okay. Feri. Negyedik sértést. Fourth offense. Az következő, a harmadik. Ez volt most. Mit mondott hangosan? I need the translation. Ez az? No. Okay. Fourth? Okay. Ötödik. Nem emlékszel rá. Fifth? Ötödik. Adya. Very good. And sixth. And also the sixth one. Very similar. No. Sixth.
Mit mond most? Mit mondta ötödiket, vagy ugyanaz, és az exaggeration és imagination. You said both of them. Okay. Hetedik. Jó. Nem hallok semmit. Okay. Anyway, you're not getting initiated, but you got such a big smile over here. Yeah. Now we're on the 8th. Okay. Number 8th offense. Since your daughter knew it so well, where's okay, nyolcadik, Manjari. Okay, Gurutama 9. Sabarátod 10. Te inspiráltad. Ó, várjál, itt van egy 10. Oké, de ezeket nektek meg kell tanulni holnapra mind. És te se tudod. Akkor hogy tudod elkerülni, hogyha nem tudod? Oké, 10. valaki 10-et. Ez biztos jó volt, oké. És összefoglalás, az essencia, Mr. GBC. Correct. Hare Krishna. Okay. That was just instead of myself speaking it. And who knows, I made mistakes. Namo Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Śrīmatī Swami Niti Namane Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Deshatarine Jai Srila Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Is there any particular time His Holiness Indradyumna Maharaj is coming in? He's 12:30 in 1 hour. Okay. We're going to be here in an hour? Yes. Jó. Itt van most. Are you available at any time, or do you have a fixed time? Wait, we're not hearing you yet. Could you say that again? I'm here for the whole ceremony. You're here for the whole ceremony. Okay, so thank you. Indradyumna Swami Maharaj ki jai. And we also have Dobos Gabor, he's from Kecskemét, and he's on Zoom. And that's just because he's too unwell to come. And who's M?
Is that like from 007? Oh, Mukunda. Oh. Okay. It's a very wonderful occasion that devotees are getting initiated. And especially we have sort of historic persons getting initiated. I'm just saying it's historic because if they waited any longer, it would have been history. Azért mondom, hogy történelmi, mert hogyha tovább vártak volna, akkor már történelem lenne. Yeah. And we have the special opportunity to be in front of Radha Sundar and Srila Prabhupada. És különleges lehetőségünk van, hogy itt lehetünk Radha Sundar és Srila Prabhupada előtt. Which if we were in the tent or outside, we wouldn't have that blessing. Ha sátorban vagy kint lennénk, akkor ebben az áldásban nem részesülnénk. Srila Prabhupada would quote a particular verse that says that unless one has taken initiation from a bona fide spiritual master, his human form of life is wasted, is lost. Srila Prabhupada szokott idézni egy verset, ami azt mondja, hogy ha valaki nem keres menedéket egy hiteles lelki tanítómesternél, akkor az emberi életét elvesztegette. I don't know what that verse is. Nem tudom, hogy pont mi ez a vers. But in any case, for us to... Are you part of the show here, Gauranga? For us to have that opportunity to become part of the Brahma Gaudiya Madhava Sampradaya is a real rarity. Ez, hogy lehetőségünk van arra, hogy a Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya tagjaivá váljunk, ez egy igazi ritka dolog. Very few people are blessed with the opportunity of joining Caitanya Mahāprabhu's Sankirtan movement. Nagyon kevesen részesülnek abban az áldásban, hogy csatlakozhatnak Caitanya Mahāprabhu Sankirtan mozgalmához. And that's exactly what our Diksha is about. És a Diksha az pont erről szól. Therefore it means that initiation means that we take responsibility for being a part of this Sankirtan movement of Lord Chaitanya. Az avatás ez azt jelenti, hogy részei vagyunk Caitanya Mahāprabhu Sankirtan mozgalmának. And it means we have to actually be part of that preaching. És ez azt is jelenti, hogy részt kell vennünk ebben a prédikálásban. And that in some way or another we're taking responsibility for that mission. És úgy valamilyen módon felelősséget vállalunk erre a misszióra. That earlier quote that I mentioned. Ez a korábbi idézet, amit említettem. Shouldn't be mistaken to understand that everyone should have this initiation like some kind of ritual. Nem értendő félre úgy, hogy hát mindenki vegyen részt ebben a szertartásban, mint egyfajta rítusban. Now for Christians there's confirmation. Ugye a keresztényeknél van ez a konfirmáció. Who received confirmation? Bérmálás. Ki az, aki részt vett ilyen bérmáláson? You did. I never knew that.
I never knew that. Oh, you were baptized. But that's different than confirmation. No, the confirmation is you study for a year and then you have a test. You were a little kid. You had to, really? Uh-huh. Okay. Yeah, that's it. Okay. But that confirmation, I know that for me meant absolutely nothing. De ez a bérmálás, ezt tudom, hogy számomra semmit nem jelentett. It was just another one of those things that my mother forced on me that I got over. Csak egy olyan dolog volt, egy másik dolog a sok közül, amit anyukám rám kényszerített. But it really didn't have any substance in my life. De az életem szempontjából nem volt benne semmilyen szubstancia. So often in different institutions, religious institutions, különböző vallási intézményekben such rituals are there, but they're not really taken very seriously. Gyakran vannak ilyen rituálék, de nem veszik igazán komolyan őket. And of course, how many people who got confirmation ended up becoming Christian priests? És aztán hányan voltak azok, akik részt vettek egy bérmáláson, és aztán keresztény pap lett belőlük. Oh, they ended up becoming Hare Krishna priests. Hare Krishna papok lettek. So, but there's a responsibility. De van egy felelősség. And our responsibility is how can we serve Sri Caitanya Mahāprabhu? És a felelősségünk az, hogy hogyan tudjuk szolgálni Sri Caitanya Mahāprabhut. And more specifically, how are we serving Srila Prabhupada's mission? És még konkrétabban, hogy hogyan szolgáljuk Srila Prabhupád misszióját. Srila Prabhupada in the beginning, he was asking all of his Indian acquaintances in India. Eleinte Srila Prabhupád az indiai ismerőseit kérdezte. Hey Divya, you have to behave. Divya, viselkedj jól. But he wasn't successful. No one was willing to actually give him one of his their children. De nem volt sikeres, senki sem volt hajlandó odaadni neki a gyermekét. So Prabhupada was very obligated to the America. Prabhupád lekötelezettnek érezte magát Amerika felé. Because when he came, although the parents also didn't give their children. Mert amikor eljött, akkor a szülők ott se adták oda a gyerekeiket. But the children didn't care what the parents thought. De a gyerekeket nem érdekelte, hogy mit gondolnak a szüleik. And they came anyway. És jöttek ennek ellenére. And they came and they helped Srila Prabhupada realize what his spiritual master had requested him to do. Jöttek és segítették Srila Prabhupádot megvalósítani azt, amire a lelki tanítómestere kérte. So similarly, we always need to ask ourselves, what are we doing to help Srila Prabhupada's mission? Hasonló módon nekünk is fel kell tennünk a kérdés saját magunknak, hogy mit teszek azért, hogy segítsem Srila Prabhupád misszióját. We shouldn't be just passive, indifferent initiates. Ne legyünk csak passzív, közömbös avatottak. But somehow or another, that with our prana, artha, jiya, vacha, either we give our lives, hanem valahogy vagy adjuk az életünket, just like you have many devotees here in New Brajadam who've given their lives to Srila Prabhupada's mission. Mint ahogy itt Új-Vrajadámban van sok bakta, aki az életét Srila Prabhupád missziójának adta. Prana, artha, and artha means wealth. És artha vagyont jelent. So that they've given their wealth to help construct this temple. Vannak, akik a vagyonukat adták, hogy fel tudjuk építeni ezt a templomot. And wealth doesn't mean that they had a lot, but even if devotees have some certain
amount to give. És a vagyon nem jelenti azt, hogy rengeteget, hanem hogy van valamennyi, amennyit tudnak adni. In fact, my experience, especially when I was in the UK, És igazából az én tapasztalatom, és főleg amikor Angliában voltam, is the wealthy people are the most difficult to get donation. hogy a vagyonos emberektől a legnehezebb adományt kapni. I don't know any wealthy people in Hungary, Magyarországon nem ismerek sok vagyonos embert, but I knew quite a few in London. de Londonban ismertem egy párat. Yes, it's very, although, they could, for instance, construct a new temple in New Rajadam with the spare change in their pocket. Habár nekik egy kis apró pénz lenne, hogy felépítenek új Rajadamban egy új nagy templomot, But even the spare change is very difficult to get. de még ezt a kis apró pénzt is nagyon nehezen adják oda. And Narada Muni talks about this when he's talking about, or is it Krishna who's talking about Nalakuvara Manigriva? Narada Muni vagy Krishna beszél Nalakuvérával és Manigriváról. Narada speaking to Nalakuvara Manigriva. Narada beszél hozzájuk. Prana Artha Dhiya, and you have your intelligence. Diya, ott van az intelligenciád. Certainly, Prabhupada had asked, especially devotees who were retiring, that they use all the experience that they had in the world to help with managing Krishna consciousness. Prabhupád főleg a visszavonult embereket kérte, hogy az élet tapasztalataikkal és az intelligenciájukkal szolgálják a Krishna tudatos mozgalmat. Diya vacha, and your words. És a szavaiddal. Prabhupada asked that there was a letter that received in 1973. Volt egy levél, amit 1973-ban kaptunk. By we, I don't mean me, it was just sent out as a general letter to devotees. A kaptunk az nem azt jelenti, hogy én személyesen, hanem volt, hogy baktáknak volt küldve levél. So Prabhupada said, I want all my followers to go out one day a week and distribute my books. Prabhupád azt mondta, hogy azt akarom, hogy minden követőm egy héten egy nap kimenjen osztani Prabhupád könyveit. So how weighty is the request of Srila Prabhupada? Milyen súlya van Srila Prabhupád kérésének? This is just one. There are many. Ez csak egy, és van sok. What is it that Srila Prabhupada asked of his quote-unquote followers, not just disciples, but followers? Mit kért Srila Prabhupád a követőitől idézőjelben? Tehát nem a tanítványaitól, hanem a követőitől. And of course we're all Srila Prabhupada's followers. És persze mi mindannyian Srila Prabhupád követői vagyunk. And in these four categories, many devotees here have made very serious sacrifices. És ebben a 4 kategóriában a bakták itt nagyon sok komoly áldozatot hoztak. And for our society to continue on, all of those should also go on. És a közösségünkben is ez mind történik. So I'm not going to speak for a long time. Nem fogok hosszan beszélni. I just wanted to summarize by saying that becoming initiated means you take responsibility for the International Society for Krishna Consciousness. Csak össze akartam foglalni, hogy avatást elfogadni azt jelenti, hogy felelősséget vállalunk a Krishna tudat nemzetközi szervezetére. With all of its imperfections. Minden tökéletlenségével. To actually make it the society that Srila Prabhupada wanted it to be. Hogy egy olyan közösségé tegyük, ami ennek Srila Prabhupada akarta, hogy legyen. And to consider that this is our responsibility. És hogy azt gondoljuk, hogy ez a mi felelősségünk. Okay, we lost the Russian translation. Eltűnt az orosz fordítás. Oh, they have. Okay. So maybe
maybe we'll ask Indradyumna Swami Maharaj if he would like to speak, and or should we leave that right to the conclusion, so it concludes with your initiation? Megkérjük Srila Indradyumna Swami Maharajot, hogy beszéljen. Okay, Govinda Swami Maharaj wants to speak. De mi Govinda Swami Maharaj fog beszélni. So we'll hand the microphone over to him. Jai Srila Prabhupada ki Jai. Om Agyantimirandasya Gyananjana Salakaya Chakshur Militan Jaina Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Śrīmatī Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvisesha Shunyavati Paschachade Zitarane Jai Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasti Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Rama. I will also speak shortly. Én is röviden fogok beszélni. For those people who have any questions about the position of the spiritual master, I very humbly request that you listen to the recent lectures that His Holiness Śivarāma Swami has given on the topic of the spiritual master. Hogyha bárkinek lenne valamilyen kérdése a lelki tanítómester helyzetét illetően, akkor az az alázatos kérésem, hogy hallgassátok meg ezeket a nemrégi leckéket, amiket őszentsége Śivarāma Swami Maharaj tartott ebben a témában. And Maharaj began today by asking the devotees if they knew what are the 10 offenses. És Maharaj ma azzal kezdte, hogy megkérdezte a baktákat, hogy tudják-e, hogy mi a 10 sértés. I would like to request all the devotees to learn what are those 10 offenses, and then learn to avoid performing those offenses. Az a kérésem a bakták felé, hogy tanulják meg ezt a 10 sértést, és tanulják meg elkerülni ezeket a sértéseket. Beginning from criticizing the Vaishnavas and concluding with not having complete faith and inattention in chanting Hare Krishna. Kezdve azzal, hogy kritizálni a vaisnavákat, odáig, hogy az embernek nincs teljes hite, illetve hogy figyelmetlen. We have been devotees for many decades. Bakták sok évtizeden keresztül. And we have seen many wonderful Vaishnavas. Bakták vagyunk már sok évtizede, és nagyon sok csodálatos vaisnavát láttunk. Who have unfortunately become involved in Vaishnava aparad. Akik sajnos aztán vaisnava parádot követtek el. And due to that, they have given up their service in the International Society of Krishna Consciousness. És emiatt felhagytak a Krishna tudat nemzetközi közösségének végzett szolgálatukkal. And Krishna is such a kind and merciful personality. Krishna egy olyan kegyes, kedves személy. And by His grace, we develop that particle of faith that brings us into the association of the devotees. És az ő kegyéből lesz annyi hitünk, hogy csatlakozzunk a bakták közösségéhez. He extends His potency of mercy, and that engulfs us. A kegy potenciáját kiterjeszti, és ez így átölel bennünket.
And as long as we're conducting ourselves according to Krishna's instructions, we will continue to bathe in his mercy. És amennyiben Krishna utasításait követjük, fürödhetünk a kegyében. But if we allow ourselves to criticize his blessed devotees, that mercy can go away. De ha megengedjük magunknak, hogy az ő áldott baktáit kritizáljuk, akkor elveszíthetjük ezt a kegyet. And we should really think about the position of the Vaishnavas. És igazából gondoljuk át, hogy milyen helyzetben vannak a vajsnavák. These are people who could have done anything with their lives. Olyan emberek ők, akik bármit csinálhattak volna az életükkel. It's like we see our Śivarāma Swami Maharaj. Mint ahogy látjuk itt Śivarāma Swami Mahārājunkat. He is an individual who's endowed with so much intelligence and so much organizational ability. Egy olyan személy, akinek nagyon nagy intelligenciája van, és nagyon jó szervezőképessége van. He's an inspirational personality. Egy inspiráló személyiség. If he had decided to go into the material stream, he would have achieved something very great. Hogyha az anyagi utat követte volna, akkor nagyon nagy dolgokat tudott volna elérni. But rather, he gave his life to the mission of his spiritual master. De ehelyett a lelki tanító mestere missziójának adta az életét. Just as all of you have given your lives to the mission of your spiritual masters. Mint ahogy ti is mindannyian a lelki tanító mestereteidet missziójának adtátok az életeteket. And Krishna is so indebted to us all and so impressed by that act of surrender. És Krishna nagyon lekötelezett irántatok emiatt, és nagyon értékeli ezt a meghódolást. Even in his concluding words in Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita záró szavaiban ezt mondja. He says, please, all I'm asking is this. Hogy csak ennyit kérek. Think of me with love. Gondoljatok rám szeretettel. Become my devotee. Legyél a baktám. Worship me. Imádj engem. Bow down to me. Hódolj le nekem. And then Krishna says, pratigna. I make a promise to you with all the sincerity of my heart. És aztán Krishna azt mondja, hogy az őszinte szívvel egy ígéretet teszek. That if you do these simple things, I will bring you to me. Hogyha ezeket az egyszerű dolgokat csinálod, akkor el foglak hozni magamhoz. Because you have become my lover. Mert akkor szeretni fogsz. He says, you have become my priya, or my dear one. Priya, kedves leszel nekem. So, all Vaishnavas are like that to one degree or another. Tehát minden Vaishnava ilyen valamilyen mértékben. And if we use our words, if we use our position, if we use our facility in any way to criticize Krishna's dear devotees, Krishna will not be pleased. És hogyha a szavainkat, a pozíciónkat, a körülményeinket arra használjuk, hogy baktákat kritizáljunk, akkor ezt Krishna nem fogja értékelni. And, you know, in 5 decades of serving my spiritual master, I've seen so many wonderful devotees who have been, for one reason or another, lured into the trap of offending Vaishnavas. Az 5 évtized alatt, amióta szolgálom a lelki tanítómesteremet, láttam sokat, ahogy bakták abba a csapdába esnek, hogy elkezdenek kritizálni vaisnavákat. And it's, in a way, it's like when devotees go on to this path, they become like bulls out of control. És amikor valaki erre az útra lép, akkor olyan lesz, mint egy irányíthatatlan bika. They lose proper understanding, they lose proper vision. Elvesztik a megfelelő megértést, a megfelelő látásmódot. Sometimes devotees, they will, you know, criticize because they feel that there's some
great cause that they have to champion. Néha a bakták azért kritizálnak, mert azt gondolják, hogy valamilyen komoly ügyért ki kell állniuk. Or some political position to be gained. Vagy valamilyen politikai helyzetet el kell nyerniük. Or sometimes just purely out of enmity. Néha pedig csak pusztán ellenségességből. But because of that, they lose mercy. De emiatt elvesztik a kegyet. And they go from the practices of Krishna consciousness. És elhagyják a Krishna tudat gyakorlatát. And all of us old people who are sitting here, we have seen so much talent and so many wonderful Vaishnavas who have made wonderful contributions go away because of this defect of Vaishnava aparad. És mi, akik idősebbek vagyunk, láttunk olyan sok személyt, akinek csodálatos tehetsége volt, és aki csodálatos dolgokat tett hozzá ehhez a misszióhoz, elmenni amiatt, hogy elkövette ezt a hibát. We all know this saying, pride before the fall. Ismerjük ezt a mondást, hogy a büszkeség megelőzi a leesést. People become very proud. Valaki nagyon büszke lesz. People feel they're doing something very noble. Úgy érzi, hogy valami nagyon nemes dolgot csinál. But then they're finished. És aztán vége. So everybody, please, everybody who are being initiated, Szóval and kérek everybody mindenkit, who is a practicing Vaishnav, be so careful that you will never in your life be drawn into these activities. kérek azokat, akik avatást fogadnak el, és kérek minden gyakorló vaisnavát, hogy az életetekben soha ne legyetek bevonva ilyenbe. We have our very wonderful Vaishnavacharya, Srila Raghunath Bhatta Goswami. Van egy nagyon csodálatos vaisnava ácsáryánk, Srila Raghunath Bhatta Goswami. And Sri Chaitanya Charitamrita explains És a Sri Chaitanya Charitamrita magyarázza, and glorifies him és dicsőíti őt. because he had these noble qualities that if anyone would speak ill of a Vaishnav, he would leave that assembly immediately and he wouldn't listen. Mert azzal a nemes tulajdonsággal rendelkezett, hogy ha valahol egy vaisnavát kritizáltak, akkor ő azonnal elhagyta azt a csoportot, And not only és nem that, hallgatta meg. and not only that, És nem csak ennyi, Sri Chaitanya Charitamrita explains that if the devotees were speaking about a Vaishnav who had committed a mistake, still he would leave. és nem csak ennyi, hanem a Sri Chaitanya Charitamrita magyarázza, hogy ha a bakták egy olyan baktáról beszéltek, aki hibát követett el, akkor is elment. And that's interesting because we always hear that the associates of Caitanya Mahāprabhu, they were eternally liberated people. Ez érdekes, mert mindig halljuk, hogy Caitanya Mahāprabhu társai örökké felszabadult személyek voltak. But still it's indicated that sometimes somebody would make a mistake. De még mindig látunk utalást arra, hogy időnként volt, hogy valaki hibát követett But el. Raghunath Bhatta Goswami, he would not stay there. De Raghunath Bhatta Goswami nem maradt ilyen helyen. He wouldn't speak, he didn't want to hear, and even if it was something, about a pure devotee, he would just immediately leave that place. Nem mondott soha ilyet, nem hallgatott meg sose ilyet, és ha egy tiszta baktáról is lehetett szó, akkor is elhagyta rögtön azt a helyet. Please, my dear Vaishnavas and Vaishnavis, Kérlek, kedves vaisnavák és vaisnavik, be like that. legyetek ilyenek. Keep yourself aloof from criticizing Vaishnavas. Tartsátok magatokat távol a vaisnavák kritizálásától. I told a small anecdote when I was here for Srila Prabhupada's appearance day. Elmeséltem egy rövid történetet, amikor itt voltam Srila Prabhupád megjelenési napján. How when I heard the chanting of Hare Krishna from Srila Prabhupada's disciples, I experienced ecstasy. Hogy amikor hallottam, hogy Srila Prabhupád tanítványai a Hare Krishnát énekelték, akkor extázist tapasztaltam. But about 10 days after I became a devotee, they requested me to be the temple commander. De 10 nappal azután, hogy bakta lettem, megkértek, hogy legyek én a templom kommander. And
I was totally inexperienced. Teljesen tapasztalatlan voltam. And I was requesting, devotees to please perform service. És kértem a baktákat, hogy légy szíves, csináljatok szolgálatot. And everybody was trying to sidestep the service. És mindenki próbálta valahogy elkerülni a szolgálatot. And then I started thinking negatively about those devotees. És aztán elkezdtem negatívan gondolni ezekre a baktákra. And I started calling them names. És mindenféle gúnyneveket adtam nekik. And then the ecstasy stopped. És akkor véget ért az extázis. And I should have learned at that point 52 years ago that this is the effect of criticizing Vaishnavas. És akkor meg kellett volna tanulnom 52 évvel ezelőtt, hogy ez a hatása annak, hogyha valaki kritizálja a vaisnavákat. So please be very conscious of that. Légy szíves, legyetek erről nagyon tudatosak. And also I've read és olvastam, that Srila Haridas Thakur has said that inattentive chanting is like the very fertile and rich soil that all of the other offenses will grow in. Hogy Srila Haridas Thakur azt mondja, hogy a figyelmetlen dzsapázás az a nagyon termékeny talaja annak, hogy a többi sértés megnyilvánuljon. So when you chant Hare Krishna, tehát amikor éneklitek a Hare Krishnát, please be so attentive. Kérlek, legyetek nagyon figyelmesek. And yesterday, His Holiness Śivarāma gave such a masterful class. És tegnap őszentséges Śrīmatī Swami Maharaj egy olyan csodálatos leckét tartott, mesteri leckét. And he said that, to the point of nishta, our main focus while chanting should just be perfectly hearing the holy names. És mondta, hogy a nista szintjéig a fő fókuszunk az, hogy tökéletesen halljuk Krishna szent neveit. And if we do that, then Krishna's very special miracles will begin. És hogyha ezt tesszük, akkor Krishna nagyon különleges csodái elkezdődnek. Miracles that we hear about, csodák, amikről hallunk, that we want to experience. És amiket szeretnénk tapasztalni. All these mystical revelations of Krishna and Krishna's pastimes and his pastimes with his dear devotees. Ezeket a misztikus kinyilvánításait Krishna ketteléseinek az ő kedves baktáival. But if we're inattentive, it won't come. De hogyha figyelmetlenek vagyunk, akkor ez nem fog történni. So please do not offend Vaishnavas. Kérlek, hogy ne sértsétek meg a vaisnavákat. I have seen near and dear people go away because they become very addicted to the point of saying bad things about Vaishnavas, either intentionally or even jokingly. Én láttam nagyon kedves baktákat, akik valahogy rászoktak arra, hogy kedvezőtlen dolgokat mondjanak baktákról, akár szándékosan, akár tréfálkozva. You know that if you put your hand in fire, it will burn you. Tudod, hogy ha a kezedet tűzbe teszed, akkor meg fog égni. And if you put yourself into this situation of performing offenses, it will burn you. És hogyha egy olyan helyzetbe hozod magad, hogy sértést követsz el, az meg fog égetni. And then either the whole thing will become so difficult, or the whole thing can be lost. És akkor vagy minden nagyon nehézzé válik, vagy mindent elvesztesz. Okay, thank you very much. Hare Krishna. Köszönöm szépen, Hare Krishna. I just wanted to add, before Indradyumna Swami will speak, yesterday was Varastami. Csak hozzá akartam adni, mielőtt Indradyumna Swami beszélne, hogy tegnap volt Rádhāstami. Singing Śrīmatī Rādhārāṇī's name. És énekeltük Śrīmatī Rādhārāṇī neveit. But this word that we use, aparad, de ez a szó, amit használunk, hogy aparátha, it also means apa, radha. azt is jelenti, hogy apa, rádhá. It means against radha. Vagyis, hogy rádhá ellen. So as when Maharaj was speaking
and talking about committing Vaishnava aparad. Tehát amikor Maharaj beszélt és a Vaisnavák ellen elkövetett sértést említette. That this means that we are acting against the will and the pleasure of Śrīmatī Rādhārāṇī. Ez azt jelenti, hogy Śrīmatī Rādhārāṇī akarata és öröme ellen cselekszünk. If we lose her good graces, és ha elvesztjük az ő kedves kegyét, we can chant Radha Radha all we want. Akkor énekelhetjük, hogy Radha Radha, ameddig csak akarjuk. But we won't get the real result of that chanting. De nem fogjuk megkapni ennek az éneklésnek a valódi eredményét. Jai Shri Radha Shama Sundar ki jai. Jai Jai Shri Radhe. Indradyumna Swami Maharaj. Jai Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasudeva Bhava Bhakti Vrindam Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. I feel very honored and privileged today to be part of this august assembly of devotees. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy a mai napon ezeknek az emelkedett baktáknak a társaságában lehetek. Especially two of my dearmost brothers, Śivarāma Maharaj and Govinda Maharaj. Két kedves istentestvéremnek, Śrīmatī Swami Maharaj és Govinda Swami Maharaj. And any other God brothers or God sisters who may be there, I offer you all my prostrated obeisances. És minden más istentestvéremnek, aki esetleg ott van, a tiszteletteljes hódolatomat ajánlom. I'll also speak briefly. Én is röviden fogok beszélni. I'd like to speak on the theme of Śrīmatī Maharaj's presentation today, that taking initiation means to take up some responsibility. Szeretném folytatni azt, amiről Śivarāma Swami Maharaj beszélt, hogy felelősséget vállalni, azt jelenti avatást kapni. He spoke, as always, very eloquently on that subject matter. Mint ahogy mindig, most is nagyon elegánsan beszélt erről a témáról. But actually it's one of Lord Krishna's instructions in Bhagavad Gita, and one of the most important verses in the Gita. De ez Krishnának az utasítása is a Bhagavad Gitában, az egyik legfontosabb vers a Bhagavad Gitában. In the Bhagavad Gita, in the 4th chapter, Krishna says we should approach the spiritual master and we should inquire from him submissively, and then sevaya, we should render service to that spiritual master. A Bhagavad Gita 4. fejezetében Krishna azt mondja, hogy forduljunk egy hiteles lelki tanítómesterhez, alázatosan tudakozódjunk tőle, és aztán végezzünk szolgálatot ennek a lelki tanítómesternek. That dynamic combination of inquiring from our Guru Maharaj how to give up material attachments, how to progress in serving the lotus feet of Radhesham, and then serving them, that brings forth Krishna consciousness. És ez a kombináció, hogy tudakozódunk a lelki tanítómesterünktől arról, hogy hogyan szolgálhatjuk és szolgáljuk őt, ez előidézi a Krishna tudatot. In other words, today the initiates are getting initiated into the chanting of the Hare Krishna Maha Mantra. Akik avatásban részesülnek ma, ők a Hare Krishna Maha Mantra éneklésébe kapnak beavatást. And then their duty to their spiritual masters is, according to their own particular abilities, to spread that chanting of Hare Krishna all around the world. És a kötelességük az, hogy a képességeik szerint a lelki tanítómestereiket segítsék abban, hogy a Krishna tudatot terjesszék szerte a világon. This very simple equation is also stressed by
Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur in his commentary on Sri Caitanya Sikṣamrita. Ezt hangsúlyozza Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur is a Sri Caitanya Sikṣamritához fűzött egyik magyarázatában. There he says, in the teachings of Śrīmān Mahāprabhu, there are only two principal instructions. Azt mondja, hogy Sri Caitanya Mahāprabhu utasításaiban csak két lényeges utasítás van. Develop a taste for chanting the holy names. Fejleszél ki hitet a szent nevek éneklése iránt. And display compassion by sharing those holy names with others. És hogy fejlesz ki könyörületességet mások iránt. By the combination of sadhana and assisting our acharyas in the spreading of Krishna consciousness, we can become perfect. A szádanánk és a Krishna tudat terjesztésére tett törekvéseink kombinációja tökéletessé fog tenni bennünket. And if we become perfected, then we become empowered to spread the holy name. És ha tökéletessé válunk, akkor felhatalmazást fogunk kapni arra, hogy terjesszük a szent nevet. Understanding this, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said one time that he would consider his mission to be a success if he could create one pure devotee. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt mondta, hogy a misszióját sikeresnek fogja tekinteni, hogy ha egyetlen tiszta baktát tud létrehozni. In that regard, we are looking towards the new generation. I think, my generation is the first generation. Then my generation, they had children, and those children are now having children. So we're looking to the youth of this Krishna conscious movement to carry on the pioneer work that we have done. És aztán ugye a mi generációnk volt az első generáció, és akkor vannak az első generációnak a gyerekei, és nekik a gyerekeik, és így a fiatalokra tekintünk, hogy ők vigyék tovább azt a missziót, aminek az úttörő részét mi elkezdtük. I say that with some authority. Ezt valamilyen tekintéllyel mondom. Because when Srila Prabhupada visited our Detroit temple in 1971 from the Vyasasan, he said the children of our children will be pure devotees. Mert amikor Srila Prabhupada 1971-ben Detroitba látogatott, akkor azt mondta a Vyasasanról, hogy a gyermekeink gyermekei tiszta bakták lesznek. So on my screen here on my computer, someone has pointed the camera to two young devotees, Shama Rasa and Rasa Kali. És itt az én monitoromon, a kamerán látok két fiatalt, Shama Rasát és Rasa Kali. And it gives us great joy to see these very young devotees taking initiation, being so determined to advance on the path of Krishna consciousness. És nagy öröm számomra, hogy látni ezeket a fiatal baktákat, hogy ilyen eltökéltek, hogy a Krishna tudatot gyakorolják. They're very young, but at the same time they're taking these very serious vows to follow the four-legged principles. Nagyon fiatalok, de nagyon komolyan veszik azt, hogy fogadalmat tegyenek, hogy kövessék a szabályozó elveket, és énekeljék a Hare Krishna mantrát. Of course, we think of them as young by age, but actually by maturity in Krishna consciousness, they're quite advanced, I would say. A koruk alapján fiataloknak tekintjük őket, de a Krishna tudatban való előrehaladásuk szempontjából nagyon fejlettek. I would say they're more advanced than jnanis or yogis or tapasvis because they've taken to the topmost yoga system, Krishna consciousness. Úgy mondanám, hogy fejlettebbek, mint a gyánik, a jogik és a tapaszvik, mert a Krishna tudat gyakorlatába fogtak. I'd like to quote a letter of Srila Prabhupada to one of my godbrothers in this regard. Szeretnék idézni egy levelet, amit Srila Prabhupada az egyik istentestvéremnek írt. Prabhupada wrote, so I can understand that it is not an easy matter to travel extensively over long periods of time without proper food, rest, and sometimes it must be very cold there also. Prabhupada mondta, hogy biztos, hogy nem könnyű nagyon sokat utazni, anélkül, hogy lenne megfelelő élelem és ruha. He's writing to a Sankirtan devotee. Egy szankirtanos baktának írt. And still because you are getting so much enjoyment, spiritual enjoyment from it,
it seems like play to you. De még mindig olyan sok lelki élvezetet merítesz belőle, hogy számodra ez játéknak tűnik. That is the advanced stage of spiritual life, never attained, even by the greatest yogis and so-called jnanis. Ez a lelki élet fejlett szintje, amit sosem érnek el a jogik vagy a fejlett gyánik. Let any man see our devotees working so hard for Krishna, then let anyone say they're not better than any millions of so-called yogis and transcendentalists. This is my challenge. Mike, can you please repeat that? Sorry. But let any man see our devotees working so hard for Krishna, then let anyone say they're not better than any millions of so-called yogis and transcendentalists. That is my challenge. Tehát hogy bárki is látja, hogy ilyen keményen dolgoznak a bakták, nem mondhatja azt, hogy nem jobbak, mint sok millió jogi és transzendentalista. Because you are rightly understanding through your personal realization this philosophy of Krishna consciousness. It's blurred. It's a bit blurred, Marge. Sorry. Mm-hmm. Because you are rightly understanding through your personal realization this philosophy of Krishna consciousness. Personal realization. Marge, the sound doesn't come through so clearly. Could you please break it down to shorter and speak a bit slower? My apology. I think Nilamani has the text. You can ask her. Okay, I found it, Marge. Thank you. Will I continue? Yes, Marge, please. Because you have rightly understood through your personal realization this philosophy of Krishna consciousness, therefore in a short time you have surpassed all the stages of yoga. Mivel megfelelően megérted a személyes megvalósításodon keresztül a Krishna tudat filozófiáját, ezért egy rövid idő alatt meghaladtad a jóga folyamatok szintjeit. You come to the highest point of surrendering to Krishna. És elérted a legmagasabb szintet, a Krishnának való meghódolást. That I can very much appreciate. Thank you very much for helping me in this way. Ezt nagyon értékelem, és nagyon köszönöm, hogy így módon segítesz. Like that, Prabhupada said that one who takes to Krishna consciousness, which he described one time as the topmost yoga system, one surpasses all other transcendentalists. Ezt Prabhupád sokszor mondta, hogy ha valaki a Krishna tudathoz fog, ehhez a transzcendentális joga rendszerhez, akkor magasabb szinten áll, mint bármilyen más transzcendentalista. That includes a 9 or 10-year-old girl and a 20-year-old lady who are sitting before us today taking initiation. És ez így igaz egy 9-10 éves kislányra is, és egy 20 éves kislányra is, aki ma avatást fogad el. And we look forward to their helping the spread of Krishna consciousness in the future according to their abilities. És számítunk rájuk, hogy segíteni fogják a képességeik szerint terjeszteni a Krishna tudatos mozgalmat. And I couldn't think of a better way to become perfect in order to make others reach perfection than to live in or nearby the community of New Bajadam in Hungary. És nem tudok elképzelni egy jobb módot arra, hogy segítsünk másokat Krishna tudatossá válni, mint egy olyan közösségben, vagy egy olyan közösség közelében élni, mint Új-Vrajadán Magyarországon. Both of these young ladies have taken advantage to the point where their authorities consider them ready for diksha, for initiation. Mind a két bakta odáig jutott, hogy a bakták javasolták őket arra, hogy avatást fogadjanak el. When we speak about perfection, what do we mean as Gaudiya Vaishnava devotees? Amikor a tökéletességről beszélünk, akkor mit értünk ez alatt mi, mint Gaudiya Vaishnava bakták? It's very clear if we read Śivarāma Swami's books. Ez nagyon világossá válik, hogyha olvassuk Śivarāma Swami könyveit. One can achieve the perfection
that was introduced, the unique perfection that was introduced by Caitanya Mahāprabhu 500 years ago. Elérhetjük azt az egyedi tökéletességet, amit Sri Caitanya Mahāprabhu 500 évvel ezelőtt bevezetett. What did he introduce? He introduced the concept or the understanding of the realization of Braj Bhakti, the love of the residents of Vrindavan for Radha and Krishna. Amit ő bemutatott, az a Vraja Bhakti, vagy a Ráda és Krishna iránti szeretet. Yesterday we celebrated the appearance day of Śrīmatī Rādhārāṇī. Tegnap ünnepeltük Śrīmatī Rādhārāṇī megjelenési napját. I'm sure that was a stimulation for ecstatic love for all the residents and the guests who were visiting New Brajadam. És biztos vagyok benne, hogy ez mind felébresztette az extatikus szeretetet mindazokban, akik ott laknak, vagy akik a Dámba látogattak. And that understanding of Braja Bhakti being the highest goal, that's very nicely described by Srila Govinda Swami in his Vrindavan Mahimamrita Sataka 2, verse 34. És Srila Prabodhananda Sarasvati Thakur nagyon szépen beszél erről a Vrindava Mahimamrita második satakájának 34. versében. Glorious are those persons who desire to climb out of the well of material existence and attain liberation. Dicsőségesek azok, akik arra vágynak, hogy kimásszanak az anyagi lét kutyából és elérjék a felszabadulást. Even more glorious are those who have dedicated themselves to the service of the Lord. Még dicsőségesebbek azok, akik az Úr szolgálatának szentelték magukat. More elevated again those who have become attached to Krishna's lotus feet. Még emelkedettebbek azok, akik ragaszkodnak Krishna lótuszlábához. Those who love the husband of the queen Rukmini are even superior to such devotees. Azok, akik szeretik Rukmini királynő férjét, még ezeknél a baktáknál is magasabb rendűek. While still more praiseworthy are those who are dear to the son of Yashoda. Még inkább dicsőítésre méltóak azok, akik kedvesek Jasodá fiának. More glorious again are those who have made friends with Subal's comrade. Még dicsőségesebbek azok, akik Szubál társainak a barátai. Superior to those in the mood of friendship are those who worship the Lord as the lover of the gopis. Bocsánat, Szubál barátjának. És náluk is magasabb rendűek azok, akik a barátság hangulatában... Magasabb rendűek azoknál, akik a barátság hangulatában vannak, azok, akik az Urat a gópik szeretetével imádják. However, standing at the head of all devotees in creation are those who have been carried away by the flood of pure, unadulterated love emanating from the daughter of King Vrishabhanu, Śrīmatī Rādhārāṇī, and worship her above all. Azonban minden bakta élén a teremtésben azok állnak, akiket elárasztott a Śrīmatī Rādhārāṇitól, Vrishabhanu király leányától áradó, tiszta, vegyítetlen szeretet árja, és őt imádják mindenek felett. It's an exalted goal by the mercy of Caitanya Mahāprabhu and the ways and means that Srila Prabhupada gave us to serve Mahaprabhu's mission. Anyone can attain it, and especially those who reside at New Brajadam. De Caitanya Mahāprabhu kegyéből és azon az úton, amit Srila Prabhupád adott nekünk, elérhetik ezt a bakták, főleg azok, akik új Brajadamban élnek. Srila Prabodhananda Saraswati says that in his Caitanya Chandamrita. Srila Prabhupád azt mondja a Caitanya Chandamritában. Some headed by Uddhava attained the mood of service. Akiknek Uddhava áll az élén, elérték a szolgálat hangulatát. Others achieved a praiseworthy position like that of Sridham. Mások elérték a Sridhamhoz hasonló dicsőítésre méltó helyzetet. Others attained the mood of the lotus-eyed damsels of Braja. Mások elérték Vraja lótuszszemű leányainak hangulatát. Others, most fortunate of all, came to drink the sweet lotus of Radharasa. What wealth did the world not attain through the mercy of Sri Caitanya Mahāprabhu?
Mások, akik mindenki közül a legszerencsésebbek, eljöttek, hogy igyanak a Rádhárasza édes lótuszából. Milyen vagyont nem adott meg a világnak Caitanya Mahāprabhu kegye. Milyen gazdagság. And although we are at best, at least myself, aspiring devotees, we can still attain that exalted goal because that's the goal that Caitanya Mahāprabhu gave to people in Kali Yuga. Habár mi, legalább magamról beszélve, törekvő bakták, elérhetjük ezt a nagyon magas rendű célt, amit Caitanya Mahāprabhu adott az embereknek. I mean, if Caitanya Mahāprabhu made animals dance in ecstasy in the Jharikanda forest, certainly he can make people in Kali Yuga dance in ecstasy through chanting his gift to the world, the Hare Krishna Maha Mantra. Hogyha Caitanya Mahāprabhu a Jharikanda erdőbe táncra tudta perdíteni az állatokat, akkor kétségtelenül táncra tudja perdíteni azokat az embereket a Kali Jugában, akik a Hare Krishna Maha Mantrát éneklik. And in closing, I'd like to quote Srila Vishwanath Chakravarti Thakur in his Śrīnikūñja Virodhavali text 67. És zárszóként Srila Vishwanath Chakravarti Thakurt szeretném idézni a Śrīnikūñja Virodhavaliból a 67. verset. O all auspicious Krishna, Ó végtelenül kedvező Krishna, may you be victorious. légy győzedelmes, You perform all kinds of sweet pastimes. mindenféle édes kettelést végzel. Let my name also be there when you count Sri Radha's associates. Hadd legyen az én nevem is azok között, akiket Sri Rádhá társainak tekintesz. This is my prayer. Ez az imám. Although I am covered by material consciousness, I can still aspire for this. Habár befed az anyagi tudat, még mindig vágyhatok erre. O Lord, let my prayer be fulfilled. Ó Uram, bárcsak az imám beteljesülne. You can see what one pure devotee did, Srila Prabhupada, in spreading Krishna consciousness around the world. Imagine if we had an army of pure devotees. Láthattuk, hogy mit tudott véghez vinni Srila Prabhupád a Krishna tudat világ körüli terjesztésében. Képzeljétek el, hogyha van egy hadseregnyi tiszta baktánk. So let us become perfect, not so that we'll become famous and well known, but that we can be valuable instruments in the hands of our spiritual master to fulfill Caitanya Mahaprabhu's mission to give this exalted understanding of love of God to the whole world. It's a great privilege. Váljunk híressé ne magunk miatt, hanem azért, hogy Caitanya Mahāprabhunak az ajándékát az egész világon mindenkinek oda tudjuk adni. So I can take an educated guess that New Brajadam will produce such devotees in due course of time. I'm very inspired to see the younger generation there. And in that way, the Krishna conscious movement will pick up speed, and its ultimate purpose is to take people back home, back to Godhead. We'll see that happen. Maybe not in my lifetime, I mean hundreds and millions, but perhaps in the lifetimes of the younger generations. And therefore, we're very happy to give initiation to these young girls today. Azt gondolom, hogy Új Vrajadám nagyon is képes ilyen embereket előállítani, akik hozzá fognak járulni ehhez, hogy Caitanya Mahāprabhunak a missziója az egész világon elterjedjen. All by the mercy of Srila Prabhupada. És ez mind Srila Prabhupád kegyéből fog teljesülni. Köszönöm. Köszönöm. Hare Krishna. Everyone have put new Kantimala. Jó, jöjjön, mondj valami. Elnézést. Valami. Tessék?
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Van itt valaki, aki bhajan csinál? What's going on over here? Who? Mondvani. Mindezek a barna logók ugyanúgy ott is tegyétek le, légy szíves. Hare Krishna. Jó. Okay, we're ready. Készen állunk. Now, before we start the initiation, Mielőtt elkezdjük az avatást, we're going to read the vow that all devotees take elolvassuk azt a fogadalmat, amit minden bakta megtesz. Towards ISKCON Az ISKCON felé, and Srila Prabhupada. és Srila Prabhupád felé. So, I'd like you to repeat after me. Szeretném, hogy ismételjétek utánam. I request initiation Avatást kérek. again. Let's do it. English people after me, then translate into Hungarian, and the Hungarian people. Tehát akkor először most angolul olvassa Maharaj, és az angol bakták ismétlik angolul. I request initiation Avatást kérek into the Brahma Madhava Gaudiya Sampradaya. a Brahma Madhva Gaudiya Sampradájába. Okay. Through the founder Acharya of ISKCON. Az ISKCON alapít... Wait a minute, I don't agree with this. Let's start again. Kezdjük újra, mert nem értek ezzel egyet. Who wrote this? Where'd you get this? Honnan jött ez? Official GBC text. Ez a hivatalos GBC szöveg. I request initiation Avatást kérek into the Brahma Madhava Gaudiya Sampradaya a Brahma Madhva Gaudiya Sampradájába from my spiritual master, a lelki tanítómesteremtől. now you can say his name, Mondjátok a nevét. through the founder Acharya of ISKCON, Az ISKCON alapító ácsárjáján keresztül. His Divine Grace, aki ő isteni kegyelme, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada.
I shall remain faithful hűséges leszek to Srila Prabhupada's teachings Srila Prabhupád tanításaihoz, by remaining faithful to ISKCON. azáltal, hogy hűséges maradok az ISKCON-hoz. And its ultimate managing authority. És annak a végső vezető testületéhez, the GBC. a GBC-hez. I accept the instructions of my spiritual master A lelki tanítómesterem utasításait elfogadom, as my life and soul. mint az életem és lelkem. Hare Krishna. Okay, Maharaj, you ready? You should start because you're the guest, or at least you're the. Give you this. Hare Krishna, dear devotees. Hare Krishna, kedves bakták! Yesterday, Radha Kund came to me and gave me a letter. Tegnap Radha Kund oda jött hozzám, és adott nekem egy levelet. She said, "This is for you." És azt mondta, hogy ez a tiéd. So I went back to my room and I read it. Visszamentem a szobámba, és elolvastam. Actually, to be very truthful, Hogy nagyon őszinte legyek, I went back to my room and then I was immediately called for lunch with His Holiness Śivarāma Maharaj. visszamentem a szobába, és rögtön hívtak ebédelni őszentséges Śivarāma Swami Maharajjal. So I didn't have a chance to read her letter. Úgyhogy nem tudtam elolvasni akkor a levelet. And Śivarāma Maharaj looked at me És Śivarāma Maharaj rám nézett, and he said, és azt mondta, "I want you to initiate Radha Kund." azt akarom, hogy avast fel Radha Kundot. Then I read her letter, Aztán elolvastam a levelét, and she told me that she's been inspired by myself since she was a child. és azt mondta, hogy gyerekkora óta inspirálom, And she's still a child. és még mindig egy gyerek, But she's one of those nice children that Srila Indradyumna Swami spoke about de egy olyan szép gyermek, akikről Srila Indradyumna Swami in Maharaj his beszélt lecture. a leckéjében. So my prayers for you, Radha Kund, is that you'll always serve a new Brajadam. Az én imám vagy kérésem hozzád az, hogy mindig új Vrajadámban szolgálj. And you'll always be very attached to your good guides and your good teachers over here. És hogy mindig nagyon ragaszkodj az itteni jó tanítóidhoz és vezetőidhöz. Be very faithful to Manjuali, be very faithful to Shamju. Legyél nagyon hűséges Manjualihoz, Shyamajihoz. Let them teach you how to become a pure devotee of Krishna. Hogy tanítsák meg neked, hogy hogyan lehetsz Krishna tiszta baktája. We are the very old people, Mi nagyon öreg emberek vagyunk, and soon we will fly away. és el fogunk repülni. And Shamju and Manjuali, they're still like just beginning old people. És Shyamju és Manjuali, ők még csak kezdik az öregkort. But one day they will fly away also. Egy nap ők is el fognak repülni. But you will still be here De te még itt leszel, to take care of Radhesham, hogy gondoskodj Rád és Jámról, to take care and to take care of New Brajadam. és gondoskodj új Vrajadámról. So I must ask you, what are the 4 principles that you promised to follow? Meg kell, hogy kérdezzelek, hogy mi az a 4 szabály, amit szeretnénk, hogy kövess, vagy
promised to view for regulation principles. I will no meat, fish and eggs, no intoxications, no gambling, no ugly sex. And I promise to chant Hare Krishna I promise to chant 16 rounds of Hare Krishna Maha Mantra every day, and I promise to read Srila Prabhupada books. Yes, Maharaj. Okay. Please chant Hare Krishna very attentively. Kérlek, hogy nagyon figyelmesen énekeld a Hare Krishnát. And I'd like to request all the devotees to help Radhakund to know the mantra that she's being initiated into. És kérem az összes baktát, hogy segítsetek Rádakundnak, hogy ismerje jól meg azt a mantrát, amiben avatást kap. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So I'm very happy to accept you as my disciple. Nagy örömmel fogadalak el a tanítványomként. Into this great international society for Krishna consciousness. A Krishna tudat nemzetközi közösségében. And I am very perplexed. Nagyon elgondolkodom, hogy because she has a perfect name. Mert hogy egy tökéletes neve van. But my dear friend Śivarāma Swami says that names should change at initiation. De a jó barátom Śivarāma Swami azt mondja, hogy a név meg kell, hogy változzon az avatáskor. So we'll change your name from Radhakund. Úgyhogy megváltoztatjuk a nevedet Rádakundról. And from today your new name will be Kundeshwari Devidasi. És mától így hívnak. Jai Kundeshwari Devidasi ki. Kundeshwari is 14 years old. Kunjeshwari 14 éves. And we had devotees initiated at that age before. Már korábban is volt, hogy bakták kaptak avatást ebben a korban. Hand over to Indradyumna Swami Maharaj. De most átadom a szót Indradyumna Swami Maharajnak. And we have Śivarāma who's 11 years old. És itt van Śivarāma, aki 11 éves. Well, that's a record for. Ez most egy rekord. Maharaj. Can hear you. Can you hear me? Yes. Yes. Yes? Okay. So I'd like to call forth Rasa Keli. Szeretném kérni Rasa Kelit. Rasa Keli. And Rasa Keli, could you please give your vows, the 4 rules and regulations, and how many rounds of the Maha Mantra you will chant daily? Kérlek, hogy mondd el a fogadalmadat, és hogy hány Maha Mantra kört fogsz naponta japázni. I vow to the 4 regular principles, namely, I won't eat meat, fish, or egg, no intoxication, no gambling, no illicit sex, and I vow to chant at least 16 rounds Hare Krishna Maha Mantra per day, and regularly study and reading Srila Prabhupada books. Okay, thank you. I'm very, very, very happy to accept you today as my duly initiated disciple. Nagy örömmel fogadlak el ma avatott tanítványomként. I remember you as a young child, very enthusiastic about everything in devotional service. Emlékszem rád, egész kicsi korodtól nagyon lelkes voltál mindenre az odaadó szolgálattal kapcsolatban. And now you're a young lady, a young woman with the same intensity
of Krishna consciousness. És most egy fiatal hölgy vagy, aki ugyanilyen intenzitással lelkesedik a Krishna tudatért. And as you've taken your vows, I also take a vow to you as my disciple. És ahogy te fogadalmat tettél, én is fogadalmat teszek neked, a tanítványomnak. My responsibility is to take you back home, back to Godhead, to the lotus feet of Srila Prabhupada, at whose feet all masters sit. Az én felelősségem és a fogadalmam felét, hogy hazavigyelek vissza Istenhez, és Srila Prabhupád lótuszlábához, akinek a lábánál minden mester ül. Well, I won't stop until you're safely home in the spiritual world in one of the groves with Radhesham. És nem fogom abba hagyni, hogy segítselek, ameddig nem leszel a lelki világban Radheshammal, valamelyik ligetükben. And you please keep in close touch with me, okay? Kérlek, hogy maradj velem szoros kapcsolatban. Okay. So our goal is nothing less than Goloka Vrindavan. Ugye a célunk az nem kevesebb, mint Goloka Vrindavan. So I'd like to follow in the footsteps of my dear godbrother, Bhakti Bringa Govinda Maharaj, and give you a Vrindavan name so you can always remember the goal. És szeretném követni a kedves istentestvérem Bhakti Bringa Govinda Maharaj lábnyomait, és egy olyan nevet adni neked, ami Vrindavannal kapcsolatos, hogy emlékezz a célunkra. And I will send your japa beads to you as soon as possible. És a japa láncodat el fogom neked küldeni, amint csak lehet. Okay. Your name means servant of sweet Radharāṇī, who is very dear to Krishna. A neved azt jelenti, hogy Sri Krishnának nagyon kedves, édes Śrīmatī Rādhārāṇī szolgája. From this day forth you should be known as Mostantól úgy fognak hívni Madhuri Madhavi Devidasi. Thank you very much. Madhuri Madhavi. Very Brajabas name, Madhuri Madhavi. igazi Rajavasi név. Okay, Hare Krishna. Shamarasa. Hare Krishna Gurudev. Please, the rules and regulations and your vow of 16 rounds. No meat eating, no intoxication, no gambling, and no illicit sex. I promise. I chant 16 rounds of japa every day, and I study Srila Prabhupada books regularly. Okay. This is a special moment not only for you, but for me. Ez nem csak számodra egy különleges pillanat, hanem nekem is. And for our dear Śivarāma Swami Maharaj. És a számunkra kedves Śivarāma Swami Maharajnak is. We've all been waiting for this moment for some time. I know Śivarāma Maharaj was telling you for 1 year to take initiation from Indradyumna Swami. Mind a ketten vártuk ezt a pillanatot, és tudom, hogy Śivarāma Maharaj mondta, hogy fogadj el avatást Indradyumna Swamitól. But I know that both of us are very dear to you. De tudom, hogy mind a kettőnket nagyon szeretsz. We'll be on either side of you with Srila Prabhupada from behind pushing us all back home, back to Godhead. És Srila Prabhupáddal mögöttünk fogunk tolni téged vissza Istenhez. Just like sometimes Govinda Maharaj says that I'm on one side of him and Śivarāma Maharaj is on the other side of him, helping him in his Krishna consciousness. Mint hogy Govinda Maharaj szokta mondani, hogy én vagyok az egyik oldalon, és Śivarāma Maharaj van a másik oldalon segíteni a Krishna tudatban. So this is the transcendental teamwork in Krishna consciousness. Ez a transzcendentális csapatmunka a Krishna tudatban. But I've also been watching you carefully, just like Madhuri Madhavi. I've been closely observing her for many years. I've also been closely observing your progress, and I'm
kind of astounded actually. De ahogy Madhuri Madhavit is figyelemmel kísértem, és az ő fejlődését, úgy a te fejlődésedet is folyamatosan figyeltem, és nagyon lenyűgöz. You've taken to Krishna consciousness like a duck takes to water. Úgy fogtál a Krishna tudathoz, mint ahogy egy kacsa ugrik a vízbe, vagy van a vízbe. It's a common saying in English. Ez egy gyakori mondás angolul. But what people don't understand is that baby ducks don't have to learn how to swim. They swim from the moment they're born. Amit az emberek nem feltétlen értenek, hogy egy kacsának nem kell megtanulnia úszni abban a pillanatban, hogy megszületik, tudja, hogy kell úszni. So you and Madhuri Madhavi, you're examples of that, and I'm sure there's many examples at New Brajadam of young persons taking enthusiastically to Krishna consciousness with full determination. Te és Madhuri Madhavi példák vagytok erre, és biztos vagyok benne, hogy vannak mások is, fiatalok, akik példák erre a Krishna tudatban. And we must acknowledge and give thanks and gratitude to your parents as well as her parents for bringing you to this point of initiation. És a te szüleidnek és az ő szüleinek is meg kell köszönnünk, hogy eljuttattak benneteket az avatás pillanatáig. I often say that, your superiors there and your parents have brought you to this point. I'm just like an artist who's putting the finishing touches on a painting. Mikor azt mondjuk, hogy a szüleitek juttattak el idáig, ez olyan, mint amikor azt mondjuk, hogy egy művész az utolsó ecsetvonásokat megteszi egy festményen. So I'll look forward to coming back to New Brajadam from time to time to see you both, and also encourage you to come on the Polski Festival tour every summer like you've been doing, so we can get more personal association. Várom, hogy újra és újra visszajöjjek új Brajadamba, hogy veletek lehessek, és azt is várom, hogy jöjjetek a lengyel turnéra évről évre, ahogy ezt eddig is tettétek. And I would like to also say that your little sister, Saki Brinda, she's also doing very nicely in Krishna consciousness, and I hope to see her present at an initiation ceremony very soon as well. És azt is szeretném mondani, hogy a hugod, Saki Brinda is nagyon szépen halad a Krishna tudatban, és hogy várom, amikor ő is avatást fog elfogadni. I'm also very impressed with her progress in Krishna consciousness. She's a good girl. Az ő Krishna tudatos fejlődése is nagyon lenyűgöző, egy nagyon jó lány. And I promise you also, I won't rest till you're back home in Brajabhumi, Sri Vrindavan. És téged is vissza foglak vinni Brajabhumiba, Sri Vrindavandámba. Prabhupada said, we'll have our ISKCON in the spiritual sky. Prabhupada azt mondja, hogy az ISKCON ott van a lelki világban is. And he told my godbrother Dhananjaya, he just told me this a few weeks ago, that Prabhupada said to Dhananjaya, when we get back to the spiritual world, we'll all recognize each other. És nemrégiben Dhananjaya Prabhu, az Isten testvérem mondta nekem, hogy Prabhupada mondta neki, hogy amikor a lelki világban leszünk, akkor fel fogjuk ismerni egymást. Then Prabhupada kind of chuckled and he said, but you won't see me as an old man. He said, I'll look like a small child. De Prabhupada akkor felnevetett, és mondta, hogy de nem ilyen öreg emberként fogtok látni, hanem mint egy kisgyerek. So I'm going to give you a name also that you can always remember the goal of Sri Vrindavan Dham. Neked is olyan nevet fogok adni, ami segíteni fog, hogy mindig emlékezz a célunkra, ami Sri Vrindavan Dham. You told me you wanted to change your name, so I'm giving you a really beautiful name, as good as Madhuri Madhavi. Mondtad, hogy szeretnéd megváltoztatni a neved, úgyhogy neked is egy nagyon gyönyörű nevet fogok adni, egy olyan gyönyörűt, mint Madhuri Madhavi. Are you ready? Kész vagy? Yes. Okay. Your name means servant of the pastime that take place in the groves of Sri Radha. A neved azt jelenti, hogy a Sri Radha ligeteiben zajló kedvelések szolgájának a szolgája. From this day forth, a mai naptól you shall be known as úgy fognak hívni, hogy Sri Kunja Sevini Devidasi.
Vikunja Sevini Dasi. Hare Krishna. Okay, this won't take up until prasadam time. Ez nem fog eltartani a prasadamig. El fogjunk kezdeni Gáborral, aki Zoomon van. We will start with Gábor, who is on Zoom. Nektek át kell változni. Akkor Gábor, ott vagy, kész vagy? Hare Krishna, kedves Marázsom! Kész vagyok. Szeretnék fogadalmat tenni. Úgy hangzol. Mindenség legfelsőbb személyesség előtt, te előtted és az összes bakta előtt. Fogadom, hogy naponta 16 kör Hare Krishna Mahamantrát jappázok. Fogadom, hogy Szentírás, a Srila Prabhupád szentírásait tanulmányozom. Nem fogadom a 4 szabályzó elvet, nem eszek húst, halat, tojást, nem eszek kábít, nem iszok alkoholt, nem eszek kábító és málmodosító étszereket, nem játszok szerencsejátékot, nem élek tiltott nem életet, elfogadom a lelki tanítómesterem utasításait. Eljárok a bakták által szervezett programokra. Hare Krishna. Ezt olvastad? Nem, mert mivel félig vak vagyok, így nem tudok olvasni. Hare Krishna. Jó, köszönjük szépen. Hát, hogyha ide nézel, látod a japádat? Nem, így. Oké, így megkapod. Köszönöm. És majd elküldjük neked. Jó, hadd mondjam akkor a nevedet. Neved Úr Caitanyának neve. Your name is the name of Lord Chaitanya, aki Istenség legfelsőbb személyisége. who is the supreme personality of Godhead. Gaura Bhagavan Das. Köszönöm szépen. Hare Krishna. Minden jót. Köszönöm. Hare Krishna. Okay. Just to make things simple here. Csak hogy egyszerűek legyenek itt a dolgok. Everyone can, well, I was going to say stay where they are, but I can't reach that far. Azt akartam mondani, hogy maradjon ott, ahol van, de nem érek el odáig. Okay, but anyway, we're going to start with Priti over here because she's getting an anxiety because of Divya. Pritivel fogunk kezdeni, mert már aggódik Divya miatt. You've got her beads. And where's her name? Mashudikam. Okay. And Priti, if by now you don't know the vows. Okay, and we got someone's photographing. Oh yes, okay, you're here. Okay, and Shyamasundari, you have to pay attention to her name. Shyamasundari, figyelj oda a nevére. Go ahead. Okay, so I vow not to eat meat, fish. I vow not to eat meat, fish or eggs, no gambling, no intoxication, no illicit sex,
and to chant at least 16 rounds of the Maha Mantra daily, and to read Prabhupada's books. Yes, we hope that you're going to enter into Śrīmatī Rādhārāṇī's circle of friends. Reméljük, hogy belépsz majd Śrīmatī Rādhārāṇī barátainak a körébe. So your name is... A neved? Radha Lila Devi Dasi. You go over there if you want that. And we don't have we're not going to have a fire yagya here. És itt nem lesz tűzáldozat. But instead we're going to do the fire of Sankirtan yagya. Helyette a Sankirtan yagya tüze lesz. And that will be better. Ami még jobb lesz. Okay, then let's... Ez kié? Ernő, te vagy a következő. Erre tudsz... nem, várjál. Jó, itt gyere. Oké. Másképp akkor majd itt Goswami Maharajson át fogom adni és te mész hozzájuk majd, jó? Nem eszem húst, hal, tojást, gombát, hagymát, nem űzök szerencsejátékot. Na, tessék. Nem élek, igen. Nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, nem élek tiltott nem életet, naponta legalább 16 kör gyapázom, és tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. Bakta Ernő egy nagyon kedves bakta. Bakta Ernő is a very kind devotee. And he made me do something I never done before in my life. És egy olyan dologra vett rá, hogy csináljak, amit még soha életemben nem csináltam. Now he was very wealthy. Nagyon vagyonos volt. He had a huge big company that he owned. Volt egy nagy cége. Anyway, but that it had financial problems. Pénzügyi nehézségei lettek. And so he was sort of left penniless. És aztán nincstelenné vált. So one day we were talking. Egy nap beszélgettünk. And I was doing fundraising for the new altar. És adományt gyűjtöttem az új oltárra. And he said, well, what can I do to help? És kérdezte, hogy mit tehetnék, hogy segítsek. So I told him, give me 10 million forint. Mondtam neki, hogy adjál nekem 10 millió forintot. So he said, well, I can't give it all in one, but I'll give you 5 million once and 5 million again. És mondta, hogy egyben nem tudom odaadni, de tudok adni 5 milliót, és aztán majd megint 5 milliót. And then I said, great. És akkor mondtam, hogy de jó. And then he went away. Aztán elment. And the devotee I was with, és a bakta, akivel voltam, I told him, I said, if he gives me 10 million forint, I'm going to eat my shoe. És mondtam neki, hogy ha ad nekem 10 millió forintot, megeszem a cipőmet. Well, I couldn't eat it, but I chewed on it. Nem tudtam megenni, de megrágtam. It didn't taste very good. Nem volt nagyon finom. So, thank you, Ernő. Köszönöm, Ernő. I'll never forget that. Sose fogom elfelejteni. Okay, your name is, we're going to Mayapur. Most Mayapurba megyünk a neved kapcsán. And that whole area is a forest. És ez az egész terület egy erdő. And in that forest, Lord Caitanya and Radha Krishna always have their pastimes. Abban az erdőben az Úr Caitanyának és Radha Krishnának mindig zajlanak a kedvelései. So
Your name is A neved Gauravan Das. Hare Krishna. Okay. Okay, Shama Sundari. Do you want to take the vows? Akarsz fogadalmakat mondani? Okay. Anyway, she's here by her own will. Śivarāma Swami a saját akaratából van itt. Although not by her own defect. Anyway. De nem az ő hibája miatt. Szóval fogadom, hogy tartom a 4 szabályt, nem eszek húst, halat, tojást, nem használok kábítószert, nem játszok szerencsejátékot, nem érek tiltott nem életet, dzsapázok 16 kört, Hare Krishnát, és olvasom Srila Prabhupád könyveit. Okay. Shama Sundari wanted me to change her name. Śivarāma Swami kérte, hogy változtassam meg a nevét. So, your name is, what does it mean? It's a beautiful name. Gyönyörű név. Oh, yes. Śrīmatī Rādhārāṇī's name. Śrīmatī Rādhārāṇī neve. Who is the enemy of the desire for sense gratification. Aki az érzékkielégítésre való vágy ellenségének a legyőzője. So, fogad neki. Your name is, and here's the beads. Your name is Kamari Kanta Devidasi. Kamari Kanta. Kamari Kanta. God. Hare Krishna. Oh, Erika. Bhakti Erika. Okay. You can stay there. Ott maradhatsz. És majd Goswami Maharaj fogja odaadni neked a csapát. Mond. Hare Krishna. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem eszem húst, halat, tojást, hagymát, koppát, soha többé. Nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, nem játszom szerencsejátékot, és nem élek tiltott nem életet. Valamint naponta dzsapázom a Hare Krishna Mahamantrát, minimum 16 kört, és rendszeresen olvasom Srila Prabhupád könyveit. Hare Krishna. Köszönöm. És segíted a vendégházat. És segítsz a vendégházban. Igen. Your name is a name for Śrīmatī Rādhārāṇī. A nevet Śrīmatī Rādhārāṇī neve. Whose words are nectar for Krishna's ears. Akinek a nevei nektárt jelentenek Krishna fülei számára. So your name is Karnamrita Devi Dasi. Jai Prabhupada ki jai. No, I was calling this devotee over here. Jai Prabhupada. Nem tudsz eljönni idáig, de gondoltam, hogy ott van egy luk. Hare Krishna. Kedves Guru Maharaj, közelebb fogadom, hogy nem eszem húst, halat és tojást, nem fogyasztok
kábító és mámorítószereket, nem játszom szerencsejátékot, és nem élek semmilyen nemi életet. Naponta 16 kör Hare Krishna mantrát japázok, és rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. So, you wanted to keep your name. Meg akartad tartani a nevedet. So then your name continues as Jai Prabhupada. Jai. You'll name Jai Prabhupada. Okay. For Judith. Majd, hát maradj ott. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy minden nap minimum 16 kör Mahamantrát csapázom, tartom a szabályozó elveket, azaz nem eszem húst, halat, tojást, nem fogyasztok kábító, mámorítószereket, nem játszom szerencsejátékot, továbbra sem élek nemi életet, tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit és a te könyveidet, és hűséges vagyok az ISKCON-hoz, hűséges vagyok a GBC-hez, utasításaidat követem, mint életemet és lelkemet. Hare Krishna. Legfontosabb Prabhupád könyvét olvasni. Most important is to read Prabhupád's books. If you have spare time, then you can read my books, otherwise it's not so important. Hogyha van emellett időd, akkor olvashatod az én könyveimet is, de ezek nem annyira fontosak. I've known this couple for a long time. Ezt a párt már nagyon-nagyon régen ismerem. Decades. Évtizedek óta. 30 years. 30 éve? Kavi. 28, 28 years. Okay. Your name, here's the beat. A neved? As a servant of Lord Nityananda's wife. Az Úr Nityananda feleségének a neve. Very extraordinary preacher. Aki egy nagyon rendkívüli prédikátor volt. And she's actually an acharya in our sampradaya. És aki igazából egy ácsárja a szampradájánkban. So your name is Janava Devi Dasi. Janava Devi Dasi ki jai. Ki a következő? Oh boy. Okay. Want to come? This is, well, I shouldn't. This is Yadu Kumar's mother. Yadu Kumar édesanyja. And very nice devotee. Nagyon szép bakta. Go ahead, tell me, what are the vows of initiation? Mik az avatási fogadalmak? Дорогой Гуру Махарадж, дорогие преданные, сегодня я даю обещание, что буду повторять не менее 16 кругов Махамантры ежедневно и буду стараться это делать внимательно. Я обещаю следовать 4 регулирующим принципам. Не употреблять пищу, мясо, рыба, яйца. Не употреблять интоксикации. Не играть в азартные игры. И
Не вступать в незаконные половые отношения. Также обещаю читать книги Шрилы Прабхупады. Hare Krishna. Well, your name speaks for itself. A neved magáért beszél. Your name is Rupa Manjari Devi Dasi. Jai. That is Sri Rupa Manjari Pada. Feri. Hare Krishna. Akarsz jönni? Na hát Feri, ő is 30 év. És I've also known Ferry for 30 years. Kedves Maharaj, fogadom, hogy nem eszek húst, halat és tojást, nem élek tiltott nem életet, nem játszok szerencsejátékot, nem fogyasztok kábító és mámorító szereket. Naponta 16 kör csapázom, és rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. Feri has been a real good devotee associated with ISKCON for many, many years. Feri már sok-sok éve az ISKCON-nak nagyon kedves baktája. Like 30 years. 30 éve. In Debrecen. Debrecenben. And Sanyi itt van. Sanyi, hol vagy? Anyádban. Oké. Oké. Akkor neked a neved? Your name is? Krishnának. The name of Krishna. Aki ugye elbűveli Śrīmatī Rādhārāṇī. Who enchants Śrīmatī Rādhārāṇī. A neved Radha Ramana Das. Jai. És következő. Gergő. Hare Krishna. Jai Prabhupada ki jai. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem eszem húst, halat, tojást, nem játszom szerencsejátékot, nem élek tiltott nem életet, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, valamint naponta minimum 16 kör mahamantrát dzsapázom, ezen felül rendszeresen olvasom Srila Prabhupád könyveit. Neked is Krishnának a neve. Your name is also a name of Krishna. Aki mindig vándorol hogy mondják? Legelőkön. He's always wandering on the pastures. So a neved Gosta Bihari Das. Oké. Ott vagy. Jó. Csinálj képet. Kedves Guru Maharaj, fogadom, hogy nem eszek húst, halat, tojást, nem élek tiltott nem életet, nem játszok szerencsejátékot, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, fogadom, hogy minden nap minimum 16 kör Hare Krishna Mahamantrát dzsapázok, és rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupáda könyveit. Hare Krishna.
Ez egy művészet volt ezt a nevet összerakni. It was an art to put this name together. Ez Śrīmatī Rādhārāṇīnak a barátnője neve. It's a name of the friends of Śrīmatī Rādhārāṇī. Főleg a 8 barátnője. Especially the 8 friends. Aki mind őt az egyet követik. Who all of them are following the one. És ők is egybe vannak. And they are also one. Szóval a neved Ekastiki Devidasni. Pardon, rosszul mondtam, mert Ekastaka, mint Eka, and Ashtaka 1 és 8. Ekastaka Devidasi. Arun. Okay. Then we are moving. Okay, Hare Krishna. We'll have our feet to Prabhupada is not so great, but okay, here's Arun got here by mercy of Nilamani. Hare Krishna Prabhu. First of all, thank you so much, Guru Maharaj. Yeah. Hare Krishna Guru Maharaj. First At of least all, the Maharaj will make me a Prabhu again. That was a long time ago. yeah. So first of all, thank you so much for accepting me as your disciple. And today, on this special day, I take a vow not to eat meat, no intoxication, no gambling, no illicit sex. Also, I will chant 16 rounds attentively every day, reading Prabhupada books. Okay, thank you. Your name is name of Lord Krishna. A neved az Úr Krishna neve. Who's like a ocean of nectar. Aki olyan, mint egy nektáróceán. Amrita Sindhu Das. And then next is Adya. Okay. Okay, so we're moving on. Hare Krishna Guru Maharaj. She's the daughter, older daughter. There's a younger daughter. Amrita Sindhunak az idősebbik lánya van, egy fiatalabb lánya is. And there's also a wife. És itt van a felesége is. She's the one who got them all going. Ő az, aki beindította őket. Thank you for accepting me as your devotee. I vow to strictly follow the 4 regulative principles, namely no meat eating, including no onion garlic, no gambling, no intoxication, and no illicit sex. I vow to chant 16 rounds attentively on my japa beads every day, and to read more of Srila Prabhupada's books. What else? What are you going to do next year? Come to New Rajasthan. Louder? To come to New Rajasthan. For how long? For a year. At least. Okay. Is that okay? Okay, yeah. Tehát azt is megfogadta, hogy 1 évre új Rajadánba fog jönni. Young devotees want to get initiated. Fiatal bakták, akik avatást akarnak kapni. You better think twice. Jó, hogyha 2-szer meggondoljátok. Because you're going to have to move into the temple for a couple of years at least. De legalább néhány évre be kell költöznötök a templomba. Otherwise, there's other alternatives. Különben van más opciótok. In terms of spiritual masters. Lelki tanítómestert illetően. But, okay. So we're waiting for you. Úgyhogy várunk. And your name is the name of Śrīmatī Rādhārāṇī. A neved Śrīmatī Rādhārāṇī neve. Who is
Krishna's primordial energy. Aki Krishnának az elsődleges energiája. So your name is Adi Shakti Devi Dasi. És akkor, oké, Gabi. Hány éve ismerjük egymást? 26 hét. We've known each other for 27 years. Köszönöm, hogy elfogadtál tanítványodnak, és fogadom, hogy nem eszek húst, halat, tojást, nem fogyasztok kábító, mámorítószert, nem űzök szerencsejátékot, és nem élek tiltott nem életet. Rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit, 16 kör dzsapázok legalább naponta, és fogadom, hogy az utasításaidat az életem központjává teszem ezután. Ennyi ápazarolt év után. Köszönöm szépen, Hare Krishna. És még többet nem fogsz házasodni. And you won't get married again. Nem, hát ez már régóta tart, ez az utolsó. Ez most már az utolsó. This is fogadom, the last hogy nem marriage. házasodok meg többet. I take a vow of not to have another marriage. Okay. Neved Gaura-lila Devi Dasi. Elena makes the nicest garlands. Elena a legszebb virágfüzéreket készíti. Hare Krishna, dear Guru Maharaj, please accept my obeisances of glories to Srila Prabhupada, of glories to you. I promise to follow four regulative principles. Little daughters speak a little. Namely, no eating meat, fish, and eggs, no gambling, no intoxication, and no illicit sex. I promise to chant minimum 16 rounds of Hare Krishna Mahamantra every day. I promise to read and study Srila Prabhupada's books on a regular basis. Hare Krishna. Your name is a name for Śrīmatī Rādhārāṇī. A neved Śrīmatī Rādhārāṇī neve. Who's always full of ecstasy. Aki mindig teli van extázissal. Your name is Bhava Mayi Devi Dasi. Jai. Hare Krishna. Who taught you how to do that? It's okay. Okay. Now we have Niraj. This is from the Mulji dynasty. Itt van Niraj, ő a Mulji dinasztiából van. Famous and well-known Mulji dynasty. Nagyon híres Mulji dinasztiából. Hare Krishna Guru Maharaj, thank you. Promise to follow the four regulative principles, namely no meat, fish or eggs, no illicit sex, no gambling, no intoxication. I promise to chant a minimum of 16 rounds every day for the rest of my life of Hare Krishna mantra, and to read and regularly study Srila Prabhupada's books. Yeah. 16 rounds minimum. That's just you can chant as many as you like. 16 kör az a minimum, annyi dzsapázol, amennyit csak szeretnél. So your name is also a name of Krishna. A te neved is Krishna neve. And needless to say, Krishna is always free of anxiety. Ja, mondani se kell, hogy Krishna mindig aggodalomtól mentes. So your name is Nischintya Das. This is the last. Ez az utolsó. Havaska. And Hare Krishna Guru Maharaj.
Fogadom, hogy nem fogyasztok húst, halat és tojást, nem élek tiltott nem életet, nem fogyasztok kábító és mámorítószereket, és nem játszom szerencsejátékon, és legalább naponta 16 kör Hare Krishna Mahamantát énekelek, és ezen felül rendszeresen tanulmányozom Srila Prabhupád könyveit. Hare Krishna. A te neved Śrīmatī Rādhārāṇīnak neve. Your name is the name of Śrīmatī Rādhārāṇī, aki Krishnának a kedvence. who is very dear to Krishna. Szóval neked a neved Hari Priya Devidasi. Ez mindenki, ugye? És aztán vannak második avatásra. Then there will be second initiations. És jó utat mindenkinek. Everyone should have a good journey. Akkor Hare Krishna. Are you going to, would you like to sing, or should we have, is Sachi around? No? Yeah, we got 45 minutes to prasada. Or, okay, Yadu, can you go sing? Dear Vaishnavas, you are all very kind and you are all very compassionate. Kedves Vaisnavák, mindannyian nagyon kedvesek és könyörületesek vagytok. So I'd like to request you to bestow your mercy on all of these new initiates. Szeretném, hogy adjátok a kegyeteket az újonnan avatott baktáknak. That they will always be able to cross all obstacles on their path of devotion by the grace of Guru Maharaj and our parampara. Hogy a Guru Maharajuk és a paramparák kegyéből mindig át tudjanak jutni az útjukba kerülő akadályokon. So we will do it New Brajadam style. Új Brajadam stílusba fogjuk ezt tenni. Everybody put your hands in the air. Mindenki tegye fel a kezét. And get ready to let your compassionate blessings flow. És a könyörületes áldásaitokat hagyjátok áramolni. Aki avatást kap, az itt tartsa a kezét. Jai Jai Śrīmatī Jai Jai Śrīmatī Jai Jai Śrīmatī Nitai Gaura Premanandi Nitai Gaura Premanandi Nitai Gaura